Sziasztok, Bánósi vagyok, a Borsi Termékcsalád megalkotója és a Bovitale természetgyógyásza. Az utóbbi 1-2 évtizedben óriási mértéket öltött a súlyos, gyógyíthatatlan betegségek száma. Túlzottan stresszesek vagyunk, túlhajszott életmódot folytatunk, egyszerre kell megfelelnünk az élet minden területén, és ezért napjainkban az emberiség számára a legfontosabb az egészség, azt hiszem efelől semmi kétség. Úgy érzem, hogy a természetgyógyászatban megtaláltam az utamat, követem a szívem hangját, és nap mint nap azért teszek, képzem magam, hogy informálni és tájékoztatni tudjam a hozzám fordulókat az egészségmegőrzés felfedezésében. Viszont az igazi sikerem a munkásságomban azáltal tudom elérni, hogyha ezt a megszerzett tapasztalatot és tudást úgy tudom átadni számotokra, hogy azáltal ti is sikerrel tudjatok járni a különféle alternatív kezelési terápiákat illetően, még ott is, ahol mások a lehetetlent látják. Immáron 12 évvel ezelőtt indultam el természetgyógyászati pályán, és lettem reflexológus, akkor még nem, de ma már tudom, hogy ez egy mérföldkő volt az életemben, és az azóta tartó szakmai pályafutásom során is. Számos masszázs és egyéb tanfolyamot végeztem. Nagyon fontosnak tartom a betegségek megelőzését, a gyerekek egészséges életmódra való nevelését és a meglévő betegségek kezelését. A holisztikus gyógyítás híve vagyok, nem a tüneteket kell megszüntetni, elnyomni, hanem az okokat feltárni és testre szabott módszereket alkalmazni. Mikor először jár nálam egy páciens, egy állapotfelmérést végzek nála, amikor is tüzetesen kikérdezem olyan dolgokról is, amelyekre nem is gondolna, hogy fontos lehet. Az állapotfelmérés fájdalommentes, első alkalommal körülbelül 1,5-2 órát vesz igénybe, megvizsgálom a talpon lévő zónák, pontok állapotát, melyeket látva pontos képet kapok az egyes panaszokról, a már lefolyt vagy még kialakulóban lévő betegségekről. Ezeket megbeszélve egy rövid kérdőívet töltök ki, mely a páciens fizikai értelmi állapotára és életmódjára vonatkozik. Mindezt összegezve javasolok terápiát, mely az életmódváltás, étkezési szokások megváltoztatását, lehetőség szerint gyógynövényekből összeállított teakúrát, vitaminokat, biológiailag jól hasznosuló étrendkiegészítőket tartalmaz, a megfelelő masszázsfajta és egyéb alternatív terápiakezelés mellett. A módszerek, amelyekkel én foglalkozom, Schüssler-féle arcdiagnosztika, bakvirágterápia, globális nyirokmasszázs, stresszoldó hátmasszázs, online terápiás tanácsadás, hormonális tanácsadás, szív-lézerterápiás program, egyénre szabott étrendi tervek összeállítása, food test ételintolerancia vizsgálat, reflexzóna talpmasszázs. Talán kevesen tudják, de a talpunk beszél önmagunkról, árulkodik az egészségünkről, mint egy szövetségesünké válva, hiszen egy hozzáértőnek elárulja, hogy milyen testi-lelki betegségtől szenvedünk, ugyanis a talpunk a szervezetünk holografikus kivetülése. A zónák masszírozásával harmonizáljuk a testünkben lévő energia áramlását, és mint egy fokozott működésre késztetjük a szervezetünk öngyógyító folyamatait. A masszázs eredményeként a szervezetünk vér- és energiaellátottsága javul, a pontok kezelésével pedig csillapodik a fájdalom. A reflexzónás talpmasszázs tulajdonképpen az egész szervezetünkre egy általános roboráló hatással bír, és még jól is esik a lábunknak ez a fajta kényeztetés. Ha fontos számunkra az egészségünk, egyáltalán nem kell óriási tőkével, hogy rendelkezzünk ehhez. Számos egyszerű, hatékony módszer létezik arra, hogy elinduljunk és megtegyük az első lépéseket a gyógyulásunk útján. Gondolok itt például a rendszeres mozgásra, én magam is sportolok, az elegendő alvásra, a kiegyensúlyozott táplálkozásra. Hagyni kell időt ugye a relaxációra, tisztelni kell a természetet, megerősítő pozitív gondolatokkal kell élni, mert a gondolatoknak teremtő ereje van. Valljuk be őszintén, hogy ezek megvalósulásához elsősorban szemléletmódváltásra, kitartásra, akaraterőre és türelemre van szükségünk. Elsődleges és legfontosabb testi-lelki egyensúlyunk megvalósításában, hogy igenis merjünk segítséget kérni, a második, hogy el is fogadjuk ezt a segítséget, a harmadik és legfontosabb egyben, hogy tegyünk is önmagunkért. Szeretnék még több információt minél több emberhez eljuttatni, ezáltal is segítve a szervezetünk természetes úton történő gyógyulását. Ezért a munkám során számos szakanyagot írok, előadást tartok, és részt veszek egyéb egészségmegőrző programokban. Szeretném, hogyha mindannak, amit végzek, egy gondolatformáló hatása lenne, nekem ez a célom, segítő szándékkal és örömmel átadni azt a tudást, ami bennem van.
Gyere, vállaljunk együtt felelősséget az egészségünkért, gyógyulj velem természetesen, és ha tetszett a videó, oszd meg, hogy minél több ismerősödhöz eljussanak ezek az alternatív kezelési lehetőségek.